A nadrágomat. A fiam! Elrabolta az összes aranyamat! És az aranyjal együtt az egész életemet! 5000 dukátot a saját fiam! Ja, hogy az aranyaidat szíratod, uram? Itt van még elég, itt különben is. Mire való a pénz, hogyha nem eszünk, nem iszunk, nem vigadunk? A kár, hogy szíránkoznod! A sajátját költötte Maró úr, ha költötte! A sajátját?! Úgy értem a magáét! A magáét?! Miért? Tán a magáét? Miért? Tán az övé volt az a pénz! A magáét! A magáét?! Na most összeaprítalak! Az enyém volt az a pénz, nem az övé! Megfojtalak! Na! Sokáig voltam távol, az élető volt bárhol.
Uram, nem Dubrovniki vagy véletlenül? Dubrovnikban jövök, uram! Deregúza! Én is Dubrovniki vagyok, Deregúza! Uram! Dubrovniki! Dubrovniki! Hallom, nem vagyok süket! Uram, hová valósi vagy? Deregúza! Jaj, csak nem ette meg a fele földimján! Az Isten áldjon meg! Uram, uram! Erre a találkozásra! Együnk egyet! Kuss, várj a sorodra! Ennek folyton a zabáláson jár az esze, pedig szörnyű nagy bajban vagyok. A fiamat keresem, úgy elbeszélgetnék veled a bánatomról bizalmasan. Rendelkezz velem, uram, mint földiddel. Jaj, emberemre akadtam, aranyszívű, aranyszavú, aranyszagú. Ha, előbb ismertelek volna meg, rád bízhattam volna azt a szarházi fiamat, aki megnyomorított. 5000 dukátomat rabolta el, nyomorultja, jaj nekem, jaj neki. Nem, az Bús! Pedig! Hogy bíztam a saját fiacskámban, mondom neki, édes fiam, itt van 5000 dukát, menjen szépen Firenzébe posztót venni, mert hogy én posztókereskedő volnék viszont eladó, és mondom neki, legyél jó. De nem lett ám jó. Nem ment Firenzébe posztót venni, hanem jött ide Rómába, ebbe a elátkozott városba. Azt hallottam, hogy ilyen cementefélékre költötte a fiam a pénzem. Hát azért vagyok itt, hogy mentsem, ami talán még menthető. Uram, azt gondolom, hogy arra pénzre bizony már keresztet vethetsz. Jaj, nekem Szent Balázs most könyörülj rajtam. De legalább a pénzeddel együtt nem veszítetted el a fiadat is. Bánja a fene a fiamat, a pénzemet akarom visszaszerezni. Kúss! Hogy hívják? Mi a neve? Én mindenkit ismerek Rómában, talán ismerem őt is. Maló! Márinkó, jaj, hová lettél, édes egyetlen kisfiam? Ismerős a neve. Ismerek én itt egy Dubrovnikit. Fú, hogy az hogy szarja a pénzt. Aranylánc lóg a nyakában, úgy hívják, hogy Signor Máró. Az apja pedig valami Dubrovniki gazdag kereskedő, valami Dundamáró je. Hány éves? Nagyjából 25 lesz. Mióta él itt Rómában? Körülbelül 3 éve. Ő az a fiam. Megtaláltam a nyomorultat. Na. Hogy kiszedtem belőle, figyelted? Most már csak az a kérdés, hogy hol lakik ez a nyomorult, ez az ifjú. Ó, sajnos nem tudom, de szeretője itt lakik ebben a házban. Signora Laura, Róma első kurtizánja. A fiam feslett erkölcsű hölgyek hálójába került Bogcsilón, rosszat sejtek, nagyon rosszat sejtek. Mi baj, nagy uram? Hát nem hallod? A fiam rossz asszonyokra költötte a pénzem. Félek, hogy egy kurva fillérem sem maradt. De nem a... Uram! Nyugodjál meg! Először nézzük meg, hogy ez a Signor Máró valóban-e a te elveszett fiad. Addig is szálljatok meg itt a faszamárban! Rossz beszéd! Lám, nagy uram, milyen bölt emberre akadtunk! Befogod a pofádat? Most már csak az a kérdés, hogy téged hogy hívnak? Az én nevem Pomet. Hát senki se tökéletes. Nos, kedves Pomet barátom, arra kérünk, maradj még velünk, nélküled eltévednénk ebben a... istentelen városban. Szíves örömmel segítek nektek, és hidd el, megtaláljuk elveszettnek hit fiadat. Úgy legyen! Hé, hey, kocsmáros, gyere ki! Vendég jött! Buongiorno, signore! Buongiorno! Che cosa desiderate? Mit mond ez itten? Uram, szeretnék enni! Ha? Azt magyarázza, hogy fáj neki a hasa, meg fáj a foga! Nem bír enni egy falatot se! Szerencsétlen! Szerencsétlen! Hát tudjátok, nem volt könnyű gyerekkorom. A szüleim korán elmentek napszámba, hogy megteremték a napi betem. Apám mindig rámondta, törött tojás nélkül nincs rántotta. Szóval te tudtam, hogy ez mit jelent, de nem mertem megkérdezni. Istenem, már soha nem fogom megtudni. Nyugodjál békében, apuci, az volt az utolsó mondat, amit kimondott, hogy köszönöm az ebédet, finom volt. Azt is mondta, inkább azt fogadjon, de a tányérba semmi se maradjon. Én ehhez tartom magam, én nem pazarlok, inkább azt fogadjon. Inkább a haszfakadjon, az igazság olyan, mint a nagymag nagy kincs, de a befűtett üvegben vagy van, vagy nincs. Ha ott végezzük mindnyájat, a patológián, miért legyen ilyen, ez a filozófiám. Volt egyszer egy
csak szeretettel lett volt ráírva. Ha tölteléknek receptjét azonban szírva, drága jó anyám, elvitte a szírva. Ó, az a töltelék, ó, hogy üvöltenék, de maradt egy csöpnyi jégtapnyi öröm, mely óvodátra vár a konyha kövön. De nem bánom, barátom, drága barátom, hepette bánom, a vatorám lám hiába várom, ma este megtudjuk a bánatomat, barátom. Kurtizánja kiadja az útját. Eközben Pometnek van egy megbízója, egy gazdag német, Hugo von Schlüter. Neki szeretné megszeretni Laurát. Az emlegetett szamár, Hugo. Nem van a szó a szex, a szex, a szex, a szex, a eventően lesz az jó, de jó lesz, ha lesz.
Szerencsédet dobod el magadtól. Hát pénz van ennek a nő németnek még a bőre alatt is. Nagy dohány! Hát, nem megmondtam, hogy hagyj békén. Van én nekem gavallérom, Signor Marino. Pamet az zegzi! Bezetszt. Bezetszt? Jaj, jaj! Jaj, hát... Ah! Köszönjük, persona! Du hast kein Herz, oh! Megint ne lással, aki többet, te! A Pomet! A Pomet! A már megint minden kaput! Aberich muss újra megpróbíred! Ó, szinyóra! Hát megadtam neked az élményt, hogy nevet mondtass nekem! Jó Istenem! Megyek inkább borozó pinkoló vídó! Trinkolj csak, jó uram, trinkolj! Másra úgyse jó ez a kutya élet. Ciao, Pome! Ciao, Boris! Na mi van, kis haver, félrecsúsztál? Tesznek a lányokat egy cinegenni belungodra, mi? Gyűrű, gyöngy, aranylát, pénz! Ez kell a szép szinyórának! Tőlük pedig megkapja! Látod ezt a láncot? Hoppá! 300 dukátot adtam érte! Ilyen ajándékokkal udvarolja szeretőjét a főnök Máró, a vénzsugori, Dundomáraje fia! Hát bizony, ez aztán a királyi ajándék. 300 dukát az nem gyerekjáték! Opa-opa! Gyere, bocsi! Opa! Mit teszed a kefét, kis haver? Tudod, mit tanácsolok neked? Ha meg akarod szerezni a kicsi Germánnak a szinyórát, beszélj velem kész pénzben! Tudod, te mi vagy, Boris? Egy vérszopó tetű! Megjött a főnök, Máró! Jesszus Nazaretti! A seggem ott egy Lexus, meg egy Maserati! Látom a szemedből, hogy haragszasz, mert te mindig csak az irigységből gyarapszasz. Csak költ a modellát, a lepedőt, veszek egy szigetet, amíg te levegőt. Ez a végzetem, a lóvé, a gempa, kopszi az orba, koktélba menta. Csak ne gyere a szádat átani, a chipsedet a tartáromba mártani. A pulcsim Gucci, a dumcsi duncsi, de én nem akarok senkinek ármálni. Az ízlésem egyszerű, megmondtam, mindenből beérem a legjobbal. Money, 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 bankó, cash, cash, verebek, hash, hash, itt Máró a báró. Adjál már, hogy a pénz nem boldogít, adjad nekem, azt én boldog leszek holtomig. Leszünk az instán tele lájkolva, rász a fejbe, mint egy elefánt fúga. A legtöbb, amit a csórok érteltek, hogy nem tartozom közéig. Van egy iciri-piciri tippem, van egy kis apró a szökők útban itten. Ízlésem egyszerű, megmondtam, mindenből beérem a legjobban. Money, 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 bankó, cash, cash, verebek, hash, hash, itt Máró a páró. Ide figyelj, fantasztikus, nem bírom, nem akarni, figyelj, nézd meg, hagyjam már békén.
Te mi járatban erre, mi? Most jövök az arany! Most jövök az aranyművestől fölnök! Itt hozom ezt a láncot! 417 dukátot kért érte! Szia, Pomer! Te mit csinálsz itt, hát? Semmit, én csak éppen erre jártam, én csak egy szegény kis csóri vagyok. Látod? Erre buknak a színyórák. Hát ödöglik a légy. Hát akartál kitúrni a kis németeddel, mi? Ha még egyszer meglátom, hogy itt sumálkozz, beletaposlak a betonba. A tankos németedet pedig olyan feketére pofozom, hogy a jó édesanyja nem ismer rá. Ez az utolsó szavam. Én nem avatkozok bele senkinek a dolgába. Mindenki azt csinál, amit akar. Hoppá! Ide figyelj! Te meg menjél szádiót, és mondd meg annak az uzsorásnak, hogy most már hozhatja a gyöngyös nyakláncot is. Tévem a belem, főnök, tévem a belem, de 200-an alul nem kapom meg. Akkor add meg neki a 200-at. Nem számít. Jó, de frankó vagy, főnök! Na látod, kisaber, ha valaki meg akarja találni a színyórák nyitját, előbb nyissa meg a bukszáját! Látom, van pénzed bőven, futja az apádéból! Van ám, jut is, marad is! Ide figyelj! Te meg menj és hozz vacsorát! Mit hozzak? Hozzá bort! A legdrágábbik bort! Hozzá egy kis lazacot, kaviárat, hozzá a sajtot, aminek kalandra hív az íze, meg azt a megáll az eszed, ha eszed! Hozzá egy karton Malbit, és egy kis marcipánt! Vette föl! Marcipánt? Azt mindig szerette fene a belit? Signora Laura! Marcipánt! Dürrög már a fajt, kakas! Marino! Padrona mia bellissima! Padrona az anyád, picsája! Azt kitaposom a beledet! Nyugodj meg, uram! Elszalasztottam! De legalább már látod, mire költi az aranyaidat. Jaj, meghalok itt a templom téren, most mi csináljak? Az lesz a legjobb, ha éjszakára visszatérünk a faszamárba. És reggel pedig, hogyha az ifjú úr kidugja az orrát, elkapjuk. Na gyerünk, micsoda idők! Micsoda árak! Türelem, szokát terem! Szép ez a nagyváros, de már belefáradtam! Ugye, Petra? Ne szólíts Petrának! Hát, hogy szólítsalak? Sehogy! Hova, hát csak kiszaladt a számon! Petra, nézd! Hová jutottam, hogy a vőlegényem után kell járnom? Jobb lenne neki már a tengerfenekén! Ne beszélj butaságokat! Megtaláljuk Márót! Csak várd ki a sorát! Már 3 éve elment Máró, és még egyetlen sor sem írt nekem. Valami rosszat sejtek. Ilyenek a férfiak, hálátlan kutyák. Nem érdemlik meg az ilyen gyönyörű lányt, mint te vagy. Alig, ha nem ti földieim vagytok. Azok, hogy a jó Isten áldjon meg, azok vagyunk. Ismersz egy Máró nevezetű ifjúrat, a Dubrovniki Márója fia. Miért kérded? A mennyasszonya vagyok. Hoppá, mióta szokták eljegyezni egymást a fiúk? Ismerem, persze, hogy ismerem, hogy ne ismerném? Az a szarházi! Figyeljetek ide! Holnap este itt találkozunk, én elvezetlek benneteket Máró úrhoz. Addig pedig szerintem szálljatok meg itt ebben a lebújban! Benne, benne! Itt találkozunk holnap, bízzatok rám mindent! Signor Máró nyaka körül szorul a hurok. Egy dühöngő apa és egy lángoló arra. Két felől két csapda várja. Egyikbe majd csak beleesik. Petronella! Na mit bámulsz? Kiesik a szemed, aztán boros lesz! Petronella, beszéljünk komolyan, hogyha fontos neked a szinyórád. Az én uram gazdag és megőrül a szinyórádért! Mit csináljak, ha nem kell a szinyórámnak? Az ő szívéhez nincsen kulcsa, csak szinyór Márónak! És a tiédhez, drágám!
Próbál ki az enyémet! Hát, ha illik az árba! Ó, tolvajkulcsal be nem jutsz a kiskapun! Hiába fordítasz nekem hátlat, szeretlek én hátulról is! Szép virágom, Isten áldjon! Van, anyám, kirám vigyázzon! Várj! Most én jövök a népiessel! A lefekvés előtt 4C... Akkor! Akkor! Hajnal hasad 2C! Tegyél le! Petronella, tegyük össze, amink van. Hogyha egyszer is megmutatod, én ígérem, hogy egy életre a tiéd vagyok. Hát jó lesz! De milyen jó, Pomet! Túl jó az nekem! Lejjebb! Na most már elég! Isten áldjon! Szádihoz küldött a szinyóra egy aranynyakláncért. Mindent megvesz neki már, úrfi, amit csak a szeme, szája kíván! Hogy bolondul érte a szép Laura? Szinyor Márónak már nem veszitek soká hasznát! Itt van az apja. Viszi vissza Dubrovnikba. Micsoda? Esküszöm, hogy így lesz. Petronella, kerüljön sorra az én németem is. 50 000 dukátja van. Beszélek a szinyórával. Petronella, neked is egyszer végre jó lehet, hisz tiéd lehetek testestül, testestül. Jaj! Kemény a legény! De csak egyet akar! Ha puha, ha kemény! Semmi baj! Látom a szemén, hogy jó úton vagyunk! Thank you.
valahogy az apádon. Ki csodál? Az apádon! Na, ne beszélj már bolondokat! Ez az apám! Ne hülyéskedj! Ez az apám! Franco mio paterom! Figyelted? Nem akartam megismerni. Nem ismertem meg. Hát, miért nem szóltatok, hogy ő az? Ha? A papát azt kihozom a börtönből. Az nem számít. De a pénz. Honnan szerzem meg a pénzt? Majd kérek a haveroktól. Marino! Jól vagy? Szia, nyuszikám, jól vagyok. Csak megtámadott valami tag, de sikerült likvidálni. Carissimo mio! Megoldjuk, nyuszikám! Az emberek tőlem örökre elfordulnak, ha csak egyszer is megcsapja őket a koldusszak a hirtelen tisztelenségben. Apád szenved szívbetegségben. Amire pénz, csak gyógyszer, a gyógyulásra ez az egyetlen módszer. Csak a pénz a gyógyszer, mindent megoldott volna, akkor egy ószer. Ha elveszi a pénzem, olyan kevés marad belőlem, csak hagyjon békén, meg is dögölhet felőlem. Neked vakok az álmaid, rám várnak te vénember. Hány félre vagy átmegyek, rajtad, mint egy fémhenger. Egyszer a szemedben mondom, hát ha te féreg, te lárva, hogy azt kívánom, már csak lettem volna árva. Disco, bistro, Walkman, Discman, laptop, tetkó, meg a sekkemen a tixer. Most ennek a korcsot, Almannak nyaklász, és apádnak mi jutott? A börtönben rablánc. A biciklimről leszetted a féket és hagytad, hogy a fának hajtsak. Fiam, itthon maradsz és dolgozol, mondtad. Megtanulom majd csak. Az első szerelmemet befogtad, hogy hordja a csutkát. Csak sírtam, mert nem jött többé, mondtad. Úgyse bírta a munkát. Ez vagy te, apám, egy kis király koldusbottal. Sosem adtad az autót, de azért meg kellett, hogy mossam. Szerettelek egykorom, de elvetted a gyerekkorom. Mondhat bármit, leszorom, a pénzedet nem adom. Az emberek tőlem örökre elfordulnak, ha csak egyszer is megcsapja őket a koldusszak. Ha elviszi a pénzem, olyan kevés marad belőlem. Az itt a kérdés, hogy lelőjem, vagy ne lőjem. Egyszer a szemedbe mondom, hát ha te féleg, te lárva, hogy azt kívánom, bár ne jöttél volna a világra. Egyszer a szemekbe mondom, hát ha te féreg, te lárva, hogy azt kívánom, bár csak lettem volna árva. Pomet! Jaj, de jó, hogy itt vagy, Pomet! Te
segít rajtam, éhet vagyok. Segítek, segítek, de előbb te segítesz én rajtam. Figyelj ide! Eljött a mi időnk. Megmentjük szépen a gazdádat. Talán még neked is jut valami. Látod ott azt a kaput? Szaladj oda gyorsan! Várj! Figyelj ide! Csöngess be abba a házba. És hogyha kidugja a Borisz az orrát, mondd meg neki, hogy szaladja gazdádhoz, mert eljött az apja Dubrovnikból. Érted? Értem, Kati! Várj! Várj! Mondd meg neki, hogy hozott az apja sok finomságot. 10 liter slivovicát, 20 bőrkabátot, és egy kis cuccot. Mit? Grászt! Vagy! Hogy füvet, a marha! Füvet! Füvet! Megír vagy 3000 dukátot! Ja, értem. Érted? Értem. Hocsó, hocsó! Mondd meg neki, hogy azonnal szaladjon a gazdájához. Érted? Értem. Te pedig addig kihozod az öreget a börtönből. Érted? Értem. Biztos? Biztos. De meg nem mondd, hogy én mondtam. Jó. Érted? Értem. Biztos, biztos? Biztos, biztos, értem! Na, szaladj már, mire vársz! Várj! Kalapozás! Na, főnök!
Ne süllyedjünk ilyen mélyre! Laurának pont ennyi van a bankban! Tőled kaptam én! Most majd szépen visszaadj! Na, aztán átköltözöl! Átöltözni! Soha! Átöltözöl, hogy úgy nézzél ki, mint egy jó nevelt úri gyerek! Aztán bezörgetsz az öregethez, és úgy teszel, mintha az, akire késlen támadott, valaki más lett volna! Kicsoda! Valaki más! Aki hasonlít te hozzád! Aztán, mikor az öreged rákezd, hogy na fiam, most számoljunk el! Te szépen reperkálod a 3000-et, Gyuki főnök! Ja, elég lesz annyi, ha nem mégse, megmondod, hogy abból éltünk! A levegőben nem lehet megélni! Tű, öregem! Én olyan marha sokat gondolkodtam ezen a problémán, és öregem, a levegőből frankon nem lehet megélni! Jól van, úgy lesz, hogy mondod! Csak kéne valami csúszópénz, amit oldalunk Laurának! Akad még valami? 150! Az utolsó! Jó, de frankó vagy fönök! Hát nem hiába vagyok olyan ravasz, mint K, az óriási kígyó! Un debito con te, chi ama Sadi, ha un debito con Sadi, chi ama Sadi, chi ama Sadi, qualcuno battato i cani, chi ama Sadi, perché Sadi ama me, io pecco le cani. Signor Maro! Signor Maro! Ta-da! Eljöttem, signor! Elám, de majd az ördög is eljön, érted? Érted? Signor, képzelje! Ismerek én egy nagyon tanúságos, mulatságos történetet! Sadi egyszer talolászva sétafikált, és találkozott egy nagyon komisz fiúval, és Sadi mondja, Signor, miért osztatik vissza a 150 kicsi pici aranyaima? Sadi, most nincs pénze! És akkor Sadi nagyon-nagyon szomorú lett, és Sadi mondja, Signor, vagy adsz nekem kicsi pici arany, vagy nekem muszáj téged felvágni és visszatölteni végbeletbe. Komisz kóbisz! Sadi, most nincs pénzem, elvitt az ördög finító, érted? Zabálni a vendéglóban? Az már igen! Szoknya pucérkodni? Az már igen! De Sadinak fizetni? 150! Gran merci, signor Marin. Gran merci! Hát ez elvitte az utolsó vasam is! De meg hol bujkáltál, mi? Hol bujkáltam? Láttad, milyen voltam? Láttalak, főnök! Vesoltál? Vess! Csak azt nem tudom, hogy kerülök most a szinyóra szem elé. Nincs egy vasam se! Főnök, bíz ide mindent! Csak annyit tegyél meg, hogy hívja a szinyórát! Hívjam ki? Aha! Szinyóra Laura! Dolce, főnök, dolce! Szinyóra Laura! Ecco! Te vagy az Marino? Most lejtsd a Levinhuta nyelven, beszélj inkább te, jó? Szép szinyóra! Mi vagyunk itt a főnökkel! Tudja, amióta a főnök hotelje megjött, a főnök azt se tudja, hogy jár a szinyóra kedvében! Itt vagyok például én! Most jövök az aranyművestő! Gyűrűjét, gyöngyét, gyémátokért küldetett a főnök, csak éppen nem voltak otthon. Oh, főnök! Carissima mio! Hülye vagy! Miket beszélsz, lebukunk? Csak bízd ide! Nagy kavallé rám a főnök faterja! Csak ő van egy kis baj. Valami elszámolást követel az uraság, ezért lenne szükségünk a szinyóra nagy jó indulatára. Jaj, olyan nehéz nekem erről beszélni. Na ki vele? Én az uracskádért, az életemet is odaadom. Imádom őtet! Ó, szinyóra, ismerem én azt a fölségesen nagy szíved, na. Minek is sűrjük, csavarjuk, egy kis pénzre lenne szükségünk. Legy nagy frác! Na de szinyóra, csak azért, hogy még többet szerezzünk. Érted?
befektetés, kis halat fogják a nagy halat. Értem, értem. Szóval akkor én adom a kis halat, a főnök hozza a nagy halat. Na jól van, Marino. Gyertek csak beljebb, hadd beszéljük meg ezt a kis befektetést. Csak azt nem tudom, hogy most mit csináljak. Egy csak keménye főnök, ahogy szoktuk. Sikerülni fog. Már csak egy kis türelem, és megnyílik előtted a paradicsom kapuja. Rizzo filbamet! Na, urát akarom! Uram, most már miénk a győzelem, de hogy az ellenállás utolsó bástyafoka is leomoljon, énekelj! Nájj! Énekelj! Nájj! Szingel! Gut! Bájj! Szóval itt te érted! Itt veled akarok! Ti egész álmet kopben! Itt nem van a szó a szex! A szex! A szex! A szex! A eventuel lesz nagyon, de jó lesz! Jó barát! Oda fönt van Signora Laura? Posztó innen! Haj, Petronella, ne izé, már nagy dologban járunk. Hadd beszéljek egy szót a Signorával. Így, Signora, úgy, Signora! Ez vizitre nem jó, ura! Moment, was is das? Egy moment, bitte! Petronella! Hadd beszéljek egy szót a Signorával, kérlek! Alszi! Schlafen! Schlafen! De nem egyedül! Was? Petronella, nyisd ki azt az ajtót! Hadd menjünk be! No! Mások vannak ideben! Nem jöhet be idegen! Fene azt a vászoncselédet! Petronella, megharagudtál? Dehogy haragudott meg! Most jött meg neki az esze! Miket vagy vászta itt összeviszony? Megjött a főnök fateri a Dubrovnikba, meg hogy haza akarja vinni a főnököt? Te meg közben bevennéd ide magad a kis fapatos terdítászal? Kerel egy sejmesból, fészek mi? Hát tudod mit, Pomet? Tudod mi? Vaffanculo! Itt vesz téged is! Hát semmit sem érted, ilyen! Érdekes, uram, én is pontosan így vagyok most ezzel. Signora Laura! Te ne szólod most a Signorát, mert letépem a hátat, erős kutya, te! Nyugodj meg, Marino! Én csak a tiéd vagyok, senki másé! Na, menjetek innen! Pomet, igazadik! Ringyó! Mindig mondtam, hogy nem szabad a nőknek inni. Te ne ringyózzál, mert paprikást főzök a herédbe, te! Én meg elmegyek és szólok a sakszövetségnek! Hogy? Megvan a sötét paraszt, akit kerestek! Mit csinálsz, te szerencsétlen? Menj és nézd meg, hogy jönnek-e! Ja. Na, majd adok én nekik! Jönnek, uram! Jönnek! Na, fogd meg, fiam, és hozz utálom! Áldozásomra mennék. 3000 érted? 3000 dukát ennek a vén ördögnek. Ágyam főnök. Erőj annak, hogy most van ennyi. Egyébként is. Ki tudott volna rajtam kívül ennél többet kiszedni a római kurtizánból, ha? Senki! Ha, főnök, baton a dolog, főnök. Na, na, gyere. Főnök, az édesapádról van szó. Az édesapám egy alapútnak kedvesebb a tekintete, mint neki. Na, főnök, hát szedd össze magad, bátorság. Főnök! Hagyományos bátorság, főnök, hagyományos. Kea! Jézus Isten, ez Bokcsiló. Máró! Bokcsiló! Máró! Nagy uram, Máró van itt, az édesed fiad. Máró! Édes kicsi magzatom! Hogy van, édes?
édesapám! Kezdetek nem rossz felnek! Ha tudtam volna, hogy itt van a papa Rómában, egész Rómát tűvé teszem, csak hogy megtaláljam a papát. Lelkemnek lelke! Vél a véremből! Öreg napjaim egyetlen támasza te! Milyen jó csillagzat vezérelte a papát ide, Rómába! Édes fiam! A sejteli? Mi üres volt nélküled a ház? Bocsásd meg apai gyöngeségemet, nem bírtam nélküled. Elindultam utánad Firenzébe. Ott meg azt mondták, hogy átzarándokoltál ide. Rómába egy körmenettel. Hát, utánad jöttem, kicsikém. De nem jöttem ám üres kézzel. Bokcsó, hozd a kincses kufert. Nem megy át. Na, itt van finom fotát. Mind a tiéd. Csak hagyj. Ki kell, hogy fizessek még érte, csekély 3000 dukátot! Hogy csak fiacskám, jó vagy? Egészséges vagy kicsi gyermekem? Hát egészséges vagyok. Egészséges, én nekem minden porcikám. Nem mész innen, te nyomorult! Nem akartalak a többiek előtt megleckésztetni, de nem te voltál az, aki a minap engem rendőrrel elvitetett? Na! Ne pirulkodj, én is voltam fiatal, nekem is volt édesapám! Hogy tételezhetve rólam ilyesmit a papa? Hogy én a papát rendőrkézre adom! Elvitték a papát a rendőrök? Képzeld, elvittek! Olyan magaformájú fiú vitette el a papát? Kiköpötte? Nem is tudom, hogy ki lehetett az... Jaj, megvan! Van itt Rómában egy srác! Az teljesen olyan, mint én. Össze szoktak téveszteni minket. Egy ilyen nagyon flancos fiú, aranylánc lóg a nyakában. S rossz lányokra költi a pénzét. Egy undorító féreg, teljesen olyan, mint én. Már amúgy. És tetszik tudni, hogy mi a legérdekesebb? Hogy őt is Márónak hívják. Máró! Máró bizony. Én meg Máró hónapra tengődök itten. Ágról szakadt kis veréb vagyok én hozzá képest. De ez a Máró majdnem minden nap elviteti a rendőrökkel a papáját. Jaj, csak hogy tévedtem, édes kicsi ágról szakadt vereben. Na, ott hát, mind a tiéd. Persze az lenne a legjobb, hogyha most rögtön ideadnád azt a 3000 dukátot. Mondd csak, fiacskám, úgy aggódom. Van biztonságos helye ennek az árunak? Van, persze. Akkor ide a 3000-et. Nézd át az árut! Menj is ki, hát megőrültél! Mindenki meglátja, hogy mit hoztam. Majd otthon a szobában megnézitek. Ki az anyját? Mi van ebben? Hát egy kicsit nehéz, de megéri. Na, rejtsd el az árut, aztán gyere vissza. Jövök, papa. Papa, mi van otthon? Jaj, annyi minden mesélni valóm van. Milica néni kérdezett rád. Hogy van? Meghalt. Átadom. Hoppá, hoppá. Megvan a pénzem! Visszaszereztem! És most már semmi sem veheti el tőlem! Majd pénzecském, Márókám! Nagy uram, nagy uram! Ne feledkezz meg rólam! Annak adok, aki rokonszenves! Te! Nekem nem rokonszenves az, akinek adni kell! Hát eszok valamit kép! Na vesz-e a pofádra! Bansd befelé! Megemlékezik még a fiam is arról a napról, amikor nem akarta megismerni az ő édesapját, aki szülte őt! Petronella! Signor Máró jó rászedett benneteket! Kicsalta a signora 3000 dukátját, de az apja nem hozott semmit! Mit kerepelsz itt össze-vissza? Gyere gyorsan, bújjunk el, itt jönnek! Ma éjjel! Iszok a véredből! Gyere ki! Nézd meg, mit tettél a fiatal, gyere ki! Mi ez a lárma? Küld ki azt a vénördöget! Hé, vénördög, keresznek! Gonosz apa, mit tettél a fiatal, mi? Nem tudok aludni, akkor a lárma van itt a téren. Bokcsiló, mi ez a lárma? Az aranyaimat akarom, érted? Az aranyaimat! Tessék! Mit mondasz, jó ember? Ki vagy te? Mit akarsz? Kik ezek, Bokcsiló fiam? Fogalmam sincs, nyilván balondok. Hát, apám, én vagyok az, a te fiad. Kinek a fia vagy te? Az ördögé! Az ördögé! Jaj, de
mulatságos fiatal ember, halló kukcsiló, azt mondja, hogy az ördög az édesapja. Képzelem az édesanyját. Na, várj egy kicsit, jó ember! Várj egy kicsit, aztán menj haza! Én ugyanis végkel nem tárgyalok! Te áruló! Te áruló! Hát mit tettél velem? Hát megöllek! Hát fölököztetom magam az elcsőkára! A saját apám, érted? A saját apám tett tönkre! Milyen ötleteket adsz? Olyan hülye vagy! Na, fene! Na! Na, na, na! Hagyj békén! Hagyj már békén! Fölnök? Van egy mentő ötletem! Odahaza van egy Rubint követ! Az utolsó! Én véletlenül pont tudom, hogy hol van! Elmegyük írt és elhozzuk a szinyórának! Laura majd behív, hogy nála aludjunk, én nála, te vele, és amíg alusznak, jól kifasszunk? Igen? Igen, eladjuk minden egy szádinak, és lelépünk a városból! Na, mit szólsz az a fenek? Öregem, nekem egyáltalán nem forog az agyam! Jó van, úgy lesz, ahogy mondod! Excellent! De ugye ez nem valami erkosszáség! A jóisten óvjon meg! Berozt az útállam! Szóval kifasszuk, és eladjuk minden egy szádinak! Úgy, úgy, úgy! Leszlenék, te szorrádi! Kintépe magadták szemedet! Így viszik az ember a mézes mázsos szavában! Ha elképzelem, hogy úgy beszélsz, hogy la-la-la-la-la, ura, bozor, nos, Petronella, látod már, hogy ki a te igazi barátod? Ide figyelj! Én most elmegyek a németért. Idehozom! De addig szaladj a szinyórádhoz, és mondj el neki minden töviről hegyire. Ígérem, tiétek a szép Laura! Petronella! Hogyha a szép szinyóra megnyitja a németnek a nagy kaput, te megnyitod nekem a kis kaput? Nem bánom! Megnyitom, ha már annyit babirkálsz a kilincsén. Isten veled! Pumet! Na! Mina! Hol még egyet? Yes! Hé, kis asszony, várjon! Hittem, bárnink vagy! És haz volnék! Várjátok, várjátok! Kérdeznék én tőled valamit! Na! Ismersz egy dubrovniki születésű Máró úrfit? Máró úrfit mondatok? Itt száll meg, itt hal meg! Igen, csak letanyázik nálunk! Nálatok, aztán kifélik, mifélik vagytok ti? Tisztességes emberek! Az én szinyórám a szép Laura, a híres kurtizán! Ő belé esett Máró úr testestől, lelkestől! Gyere, kis asszonykám! Ígyunk meg valamit az entagonaros enigmába! Uram, most már miénk a győzelem! Elég, pomegedunk! Vezess Laurához! Signora Laura Padrona mia bellissima! Pomet bizony, a legalázatosabb szolgálót, Pomet! Ijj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 j
ajtó! Látod, szinyúr? Ha ezt előbb megteszed, megmarad a 3000 dukátod. Jól mondtad! Azt a 3000-et lesetjük a lukon! Ne búsulj, szinyúra! Hozunk mi másik 3000-et! Nem igaz? Mindja van már! Na, gyertek csak fel! Tárban nyitva minden! Tessék parancsolni! Na mit állsz, uram? Megnyílott a paradicsom kapuja! Laura! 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 Amore mio!
kurcsál a főnök, hogy senki nem jön ki. Hát csenges már, te majom. Petronellám, kis gazellám! Hogy nem sül le a képed? Ki van Perez Petrella? Szép szinyóra, mi vagyunk itt a főnökkel. Egy gyönyörű rubintkövet hoztunk. Hoppá! Na, akkor csak maradjatok oda lent! Seti gyanú kínosz főnök, ezek sejtenek valamit. Bocsard ma a szívemet. Petronellám, kis gazellám, hová tűntél? Oj, mi ez a lárva? Ó, ti vagytok azok. Sajnos már állóhelyünk sincsen, pedig igazán jó mulatságig érkezik ide fenn. Hát gyere le, mert megöllek! No, akkor ehő tartom magamhoz, nem megyek le! A gyere le, a kedves az életed, a gyere le, gyere le, gyere! Nem hallom, mit mondasz, imádkozol? Azt ajánlom, hogy imádkozzál a Szent Szűzhöz térden állva, hogy ne menjek le! Laura, nyisd ki az ajtót, hogy tépjem szét ezt a szemetet! Gyűlölem őtet! Na, égen fel a szereborába! Á, Signor Marino! Signora Laura! Hát ezt kellett megérnem! Hát most micsodát! Megkérdezed, hogy mit? Ezzel a tízkorban megkavarom ki a szemetet! Csácsok a füsti fecském, megküldtél? A tulajdon fülemmel hallottam, milyen aljasságot terveztetek ellenünk! Na, erről pont semmit sem tudok. Semmit sem tudsz, hát arra tudsz-e, hogy egyesed van? Nekem! Torkig vagyok veled, bíznak a kefélet, elköcstelem van! Na, az erkölcsön levicceljünk, jó? Azt hiszed, hogy Rómában nincs igazság, na vissza azt a 3000 dukátot, míg jó dolgod van! Hadd magyarázzon meg, szinyóra! Szinyóra! Fiókáró! Szinyor Hugo, fiókáró! A pizsomám! Nyissatok ajtót, vagy betörél! Széttéplek te! Ketté hasítanak te! Már a végrendeletem is megírtam, egy fillét se hagyok rá, tehernyú! Van egy tuti tippem, ha többet akarsz, az, hogy fölfele nyalsz és lefele szarsz. Marino! Ez Petra, Petra a mennyasszonyom. 3 éve nem írtam neki egy sort se. Valahogy elveszítettem a címet, tudod? Meg tudsz nekem bocsájtani? De gyönyörű ez a pillanat, Bokcsiló, gyere ide, mindjárt elbőgöm magamat. Gyémántos nyakláncom lógok, sose voltam még ilyen módon. Petronella, jobb lesz neked Borisnak. Meg se dobban a szíved. Megni megdobban. Megni végül is megdobban. Szállj ide, kis galambom, amit Pomettől megkaphatsz, azt tőlem is elkaphatod. Nem törődöm azzal, mi lesz másnap egy a lélek, az, hogy kettőt lássak. Gazdán, ne sajnálj tőlem egy-két fillért ételre, italra. Idegesítő vagy, minden szavad idegesít. Sokra vittük, igen, nagyon, szalutálunk, akar nagyon. Testünkre menyíz el a sárba, cukrozott mázban lesz mumifikálva. Sokra vittük, igen, nagyon, szalutálunk, akkor nagyon. Testünk nem enyész el a sárba, cukrozott házban.